Sziasztok, én Betty vagyok. Én pedig Timi. És ez itt a Vadvirágos Lányok Podcast Hold My Crown című műsora. Ahol könyveket beszélünk ki. Bizony. És ez a második epizódunk. Taps! Az előző könyv ugye a Fort Wing volt, most pedig a Touch of Darkness, a Sötétség érintése című könyvet választottuk Scarlett St. Clair tollából. Az a helyzet, hogy én szerettem volna megcsinálni a co-pilt, de nem volt rá érkezésem, de még a 10 pontból se sikerülne neki még szerintem 3 sem összekaparnia az a helyzet. Ugye én most fejeztem be egyébként a felvétel előtt, egy olyan, nem tudom, 1,5-2 órája fejeztem be a könyvet. SOS-be, igen. Nagyon, igen, még az utolsó oldalakat olvastam. Nehéz volt. És gyorsan én még megcsináltam a co-pilt, amit ti a gyerekekkel tettél-vettél, én gyorsan átmentem rajta, hát nem hiszem, hogy el akarom mondani szerintem az értékelését. 2,4. Az igen, az 1 csillag akkor, nem? Az még nincs 2 csillag, az 5 csillagos értékel. 2,2-től már. Akkor pont megvan a 2 csillag? Na jó. Úgyhogy igen. De majd elmondjuk, hogy ez miért. Sok mindent elárul. Amint látjátok, most csak 2 vagyunk, mert Fanninak programja van, de egyébként nagyon irigyeljük, mert hogy én személy szerint nem ajánlanám tovább ezt a könyvet. Én sem. És ugye ennek még van plusz 3 része. Csak? Ennek a sztorinak még aztán plusz 3 része igen. van, és akkor van még egy ilyen spin-off-szerűség, ja. az a többi, amit te már emlékszem, hogy mondtad, hogy X, nem tudom, 8. Igen, én úgy emlékszem, hogy valami 7 kötet. Az már egy másik, tehát az valahogy hozzákapcsolódik, ja. de az nem ez a Persephone Hades, az valami csak Hades, vagy valami ilyesmi. Akkor korábbi események lehetnek? Alapvetően mi ezt a könyvet úgy választottuk ki, hogy semmit nem tudtunk róla, ellenben van egy gyönyörű borítója, mert azért azt nem tudom letagadni, hogy a borító volt az egyik meggyőző erő, igen. amire azt mondtam, hogy na, hát ezt olvassuk, milyen szép a borító, ugye? Azt mondják, nem ítélünk borító alapján, és ez úgy látszik, hogy ez akkor is igaz, hogyha szép az a borító, tehát hogy akkor se kell tőle sokat várni, de nekem alapvetően amennyit tudtunk róla, hogy ez egy Hades Persephone modern retelling, ez az ötlet nekem nagyon tetszett, és szerintem ebben van potenciál, csak ezt nem tudta lehozni az írónő. És már csak azért is, és sajnálom egy kicsit, mert gyorsan átolvastam ugye az Author's Note-ot a végén, amiben kifejezi az írónő, hogy ő mennyire szereti és imádja a görög mitológiát, és pont ez az, ami ebben a könyvben amúgy nem volt. Nem volt benne semmilyen görög mitológiai dolog. Igen, csak a nevek. Nagyjából voltak személyiségek, ehhez hozzápárosítva, és ennyi. És igen. Itt kifogyott. És pont az, amit vártam, hogy görög mitológia, amúgy sem tanultunk róla túlzottan sokat azon kívül, hogy görög panteon, meg mindenki mindenkivel kavart. Hát a szokásos isteni vérfertőzéses bulik. Nagyon durva, és nekem olyan érzésem volt, és ezt tudom, hogy ez egy elég durva leszólás szerintem ilyet mondani, de egyszerűen ezt éreztem, minthogyha egy gyenge Wattpad regényt olvasnék, amire valaki véletlenül ráfröccsentette az Olympuszt. Tehát ennyi, ez volt az érzésem. Ha jól emlékszem, egyébként a Tumblr-re rakta ki. Igen, benne volt, igen, az Author's Note-ban benne volt, és én is olvastam. És ráadásul ugye az a kis részlet az első ilyen draftjából, igen. Hát az ég és föld ahhoz képest, amit aztán lehozott a kiadóval. Nem is értem. Tehát, hogy berakja az írónő a könyv végére azt, hogy ez az egész ezen a Tumblr-nek hogy ez az egész a Tumblr-on indult, az egész sztori, és hogy mindig csak ilyen kis Hades és Persephone közötti kis beszélgetésekből, meg ilyen pillanatok voltak csak leírva, és akkor oda berakja az elsőt, ami úgy meg van fogalmazva, hogy azt mondom, hogy igen, na ezt így, ebben a formában szívesen olvastam volna. És akkor ahhoz képest, minthogyha azt elolvasta volna a 17 éves önmagam, és utána leírta volna, amire emlékszik belőle. Kb. Tehát, hogy így nem már. És ami még nekem így tehát így olvasás után, meg még az elején is így ezt hozta a könyv, az, hogy volt neki egy ilyen Lucifer TV show beütése. Abszolút, ugyanez, igen. Totálisan. Ebbe egy kicsit beledobtad a szürke 50 árnyalatát. Igen. Meg a 365 napot.
Igen. És így... És megvan az és egész. Megvan a könyv. Igen, és akkor a görög mitológia az meg így... Meg nekem, ez nem tudom, hogy miért, ez az agyam játéka, de az első pillanattól kezdve én úgy láttam Persefónét magam előtt, mint a Dr. Szöszit. Tudom, hogy ő ügyvédnek tanult, és nem újságírónak, vagy újságíró volt, de akkor is úgy láttam magam előtt a kis kosztümbe, a kis izéba, és akkor hogy tipek. Elképesztő. Tehát, hogy nem tudom, hogy mi szerint menjünk végig egyébként a könyvön. Most azt beszéltük a Bettivel, hogy lehet, hogy az annotálásunkon keresztül fogjuk ezt véleményezni, de nekem volt néhány gondolatom, amit azért leírtam. Ja, tudod, hogy mi az, ami nekem még megvan így a Lucifer, az nekem is megvolt egyébként, hogy a tisztára, mint ez a hely, ez mi volt a neve? Nevernight. Ez olyan, mint a Lux tisztára, igen, tehát hogy egy az egyben. És még a Hádésznek a leírása legelőször, ahogy leírja Hádészt, hogy néz ki, meg milyen a személyiség. Mondom, hát ez echte ugyanaz. Igen, és nekem még volt egy ilyen maffia regényes beütése amúgy, hogy azzal még be lehetett volna. Hogy ez megvan a 365-tel. Tényleg, az maffiózós, tényleg igazad van. Úgyhogy ez abszolút... Annyira sajnálom egyébként, tehát pont az, amit vártam volna, ez tényleg az a görög mitológia, egy kicsit jobban igen. Bele tudunk menni, úgyse tényleg annyira nem ismerjük, meg nem, tehát nem tudom, a Percy Jackson volt talán még, ugye, az volt, ami igen, ugye görögös, igen. Meg ami most nagyon megy, az Achilles-es, ugye? Achilles dala? Vagy igen, ilyesmi a címe. The Song of Achilles, de azt nem olvastam. Nem, de hogy az is ugye, az most görög az úgy megy, és görög mitológia. Mondom, ez is föl lett kapva, legalább tudunk belőle valamit, és így... És sajnos nem sikerült. Egyébként a könyv javára írandó, hogy nem túl hosszú. De így is azért szenvedés volt, de hosszúnak éreztem, de annyira nagyon, tehát azért szerencsére nem egy 800 oldalas dolog, mert azt lehet, hogy DNF-eltem volna nagyon hamar. Az a baj, hogy ezt is DNF-eltem volna valahol a... Én is, hogyha nem lenne az a szabályunk, mert hogy van egy ilyen szabályunk, hogy nem adjuk fel. Nem adjuk fel, igen, végig. Ha egyet kiválasztottunk, akkor azt elolvassuk. Mert csak így tudunk véleményt mondani, tényleg elejétől a végéig, de le akartam tenni. Jaj, volt. Nagyon le akartam tenni. Héven elaludtam benne, hazafelé elaludtam benne. Az eredeti Persefóné és Hádész mítoszt azért szerintem így vázoljuk fel nagyjából, mert én nem sokat tudtam róla egyébként korábban. Az megvolt, hogy Hádész elrabolja Persefónét, de így kb. Ennyi. Igazából ennyi is az alapja alapvetően. De ugye eredetileg Persefóné Zeus és Déméter gyermeke, de ugye Zeus, Déméter és Hádész testvérek, szóval ez így, na eleve... Csak a görög panteon, tényleg. A szokásos, és akkor ez úgy működik, hogy Hádésznak megtetszik Persefóné, és ezért feleségül akarja venni, ezért elkéri úgymond Zeustól, aki engedélyt ad rá, hogy ne, tiéd lehet, ajánl, és akkor Hádész az alvilágból feljön és magával viszi Persefónét, és az anyja Déméter ebbe így belerokkam. És akkor a föld az emberek közé abba a templomba menekül, amit nekiállítottak, és akkor ugye Déméter a termékenység, a termőföld istennője is gyakorlatilag azzal, hogy ő így feladta isteni dolgait, így elkezdett haldokolni a termőföld, és az emberek éheztek. Ezért Zeus megkérte Hádészt, hogy hát ugyan add már vissza a gyermeket az anyjának, mert nem bírja a vége, ha meghalnak az emberek, akkor ki fog nekünk itt majd áldozatokat bemutatni. Úgyhogy Hádész végül úgy volt, hogy na jó, akkor ne itt van, viszont mielőtt még felengedte volna, előtte adott neki néhány gránátalma magot, amit nagy örömében Persefóné megevett, de hát amit az alvilágban te elfogyasztasz, az onnantól kezdve az alvilág részévé tesz, és így nem lehetett teljes jogú tagja újra, vagy hát nem lehetett teljesen az élők között, nem volt már ott helye. És ezért az lett megbeszélve, hogy Persefóné az egy évnek az 1/3 tölti lent az alvilágban, 2/3 az anyjával a felvilágban, vagy nem tudom, a fenti világban, és az 1/3 időszak az a tél. Mert ugye Persefóné maga is a termékenység istennője, meg a tavaszi, meg a növekedési, meg a mit tudom én, és akkor ugye ezzel meg volt magyarázva akkor, hogy azért nem élik meg télen az őszi barackod, mert Persefóné nem van Hádésztől a pokolban. Tehát, hogy isteni. Úgyhogy így ez az alap történet. És ez egy tök jó alap lenne egyébként, ebből
amúgy adódik az, hogy, mert hogy Hádész nyilvánvalóan, nem elméletileg, hanem nyilvánvalóan erőszakkal vette el Persefónét, tehát, hogy maga a Hádész alakja nem egy pozitív karakter. Itt mégis úgy festették fel, mint a világ legjobb embere, akiről csak mindenki rosszat mond, mert a többiek olyan genyák, de egyébként meg gondolott mindenkire. Mindenkire, igen. Igazából kedves. Kedves. És igazából gondoskodó, és még a rossz embereknek is ő igazából egy esélyt ad, hogy túllendüljenek a saját rossz szokásaikon, és a saját szenvedélybetegségeiken is, és ha ezt megugorják, akkor éljen. Mindezt úgy, hogy közben ugye van egy ilyen szerződés köztük, de nem hogy ilyen fogadás. Igen, hogy mindezt egy fogadásban. Mindezt igen. Csomagolva. Igen, tehát hogy... De azért én szeretem és gondoskodom az emberekről. Egyébként, hogyha már így Hádész, nem tudom miért, de a leges-legelső alkalommal, amikor leírta az írónő, hogy ő hogy néz ki, akkor az én agyam úgy kreálta meg a képet, kicsit hasonlóan, mint a 365 napos mafiózó csávó, de ilyen 40-es éveiben lévő fazon, egy-két helyen már őszülő figura, de hogy jól néz ki az a színész is egyébként, aki a 365 napban van, de nem őt képzeltem oda, csak egy ilyen hasonló jellegű figurát, és mindig, amikor olvastam, hogy hosszú haja van, és össze van neki kötve, akkor mi van? Néztem, hogy mentbánnal mászkál Hádész, érted? Na mindegy, szóval az ilyen fura volt, de az agyam teljesen más képet csinált róla, mint amilyen a leírás volt. Hát nálam az elején tiszta tipikus Tom Ellis volt, ugye a Luciferből, aztán utána egy ilyen semmilyen kép, mert így, ahogy olvastam a könyvet, esküszöm, ahogy olvastam a könyvet, így csak olvastam, tehát hogy tényleg csak a betűk, a szavak jöttek egymás után, de egyszerűen annyira nem tudott az agyam semmit elképzelni, hogy mi hogy történik, és főleg egyébként az elején is úgy éreztem, hogy azt sem tudom, hogy hol vagyok, mert nem tudom, ugye a leírás sem jött át úgy igazán, hogy most ez milyen város, most is hogy néz ki most itt, hogy öltöznek az emberek, mi történik itt, milyen iskolába jár ez, és akkor mondom, tényleg, inkább nem is képzeltem el semmit, csak így olvastam. A void az így a fejedben. De tényleg egyébként, tudod, amikor a tévében, amikor megy csak az a sistergő háttérnek, körülbelül ez volt az agyamban. Ilyen lehet azoknak, akik nem látják azt, amit olvasnak, nem? Egyébként lehet, tényleg. Most megtapasztalhattam, hogy milyen, mert... Én nekem azért így sikerült elképzelnem, de néha vissza kellett olvasnom, mert volt olyan, hogy néztem, hogy most várjál most, hogy történt valami, ami logikátlan. A legvégén például a könyvnek egy kávézóban ül, amikor Hádész megjelenik. Igen. És én meg valamiért azt hittem, mivel hogy dolgozott, és befejezte a cikkének a végét, azt hittem, hogy fent van az irodában. Aha. És akkor, hogy felállt és elkezdett szaladni, és akkor odaért hozzá, és akkor a 12-en vagy hol a francban van az irodában, mennyit szaladt, vagy hogy szaladt, oda teleportált, vagy miről volt szó. És akkor nekem is vissza kellett lapoznom, hogy elolvassam, mert zavart, hogy mondom, nem értem, hogy most mi történik. Visszalapozni, én nem tudom, hogy az első, amikor összetalálkozik ugye a munkahelyén Adonisszal, meg Demetrivel. Demetri? Nem tudom a neveket. Demetri, a főnökével. Ja, igen. És ott kellett visszalapozgatnom, hogy mi a fene történik, mert ott szerintem totál névelírás volt, amin egy editor így átugrott, és nem látta, mert hogy Adonis van odaírva, hogy ő beszél, de ő még meg se jelent. És mindig vissza kellett lapoznom, hogy tessék, mi? Igen, én is észrevettem valami ilyesmit, de nem jelöltem meg, úgyhogy nem tudom. Nem tudom, ez nekem csak úgy föltűnt, hogy itt valami nem stimmel. Az Adonis karaktere egyébként azért érdekes, mert ő utána néztem egy kicsit, hogy ő a görög mitológiában így hol helyezkedik el, mert én csak úgy ismertem ezt, hogy használjuk, hogy a szép fiúkra használjuk, a jóképűekre, hogy egy Adonis, de nem tudtam, hogy ő így milyen feladatot lát el, de ő egy halandó volt, mint ahogy ebben a könyvben is. És Afrodité szeret bele, mint a könyvben is, mert ugye a könyvben is az ő favorja. Igen, kis kedvence, mondjuk így. Afrodité férje Árész féltékenységből megöli, és ugye az alvilágba kerül, ahol már akkor Persefóné az alvilág úrnője, és ő is beleszeret. Fun fact. Okay. Ő is beleszeret, és Afroditől lemegy érte, de Persefóné nem engedi vissza, úgyhogy itt is valami ilyen megegyezés lesz, amit végül Zeus dönt el, hogy legyen, azt hiszem, és akkor úgy van, hogy az évnek az 1/3 lent az alvilágban Persefónéval, az évnek egy részét fent Afroditével, és egyről meg ő saját maga rendelkezhet, amit szintén úgy tudom,
Afroditének ad. Úgyhogy érdekes, hogy az ő kapcsolatuk Persefónéval ez így ilyen rossz véget ért ebben a könyvben. Az lehet még, hogy a többiben majd változik, mert ezt nem tudom, hogy ezzel a befejezéssel, hogy igen, szeretlek, jó, és akkor ezen túl itt leszek veled az alvilágban, meg ugye ott is elhangzik, hogy tehát tényleg azt csinálsz az időddel, amit akarsz, tehát, hogy fönt is töltheted. Igen, hogy innen hova tovább? Hát igen, nem tudom, de őszintén szóval nem érdekel. Nekem a legnagyobb félelmem a könyvben az elejétől fogva az volt, hogy az lesz az élet, amit létrehoz, hogy Persefone terhes lesz. Ja. És mondtam, hogy ha ez megtörténik, akkor mondom, akkor becsuk. Akkor nem. Tehát, hogy akkor még a nullánál is kevesebbet. De egyébként el is hangzik a könyvben. Hekaté, vagy hogy igen, mondja neki, hogy nem is tudom, hogy talán terhes, igen. Hogy benned születik meg az élet. Igen, és akkor néztem. Így... Csak ezt ne. Úgy olyan vicces, hogy nagyjából úgy tök ugyanazokat gondoljuk, imádom. Mert egyszerűen, tehát tényleg nagyon szemétnek érzem magam, de esküszöm, olvasom a Wattpadon jobb írást. És a legjobban felbosszant az, hogy a végén ott volt az a gyönyörűen megfogalmazott választékos írás, az a nem tudom, fél oldal, és arra azt mondanám, hogy ha ezt így írtad volna végig. Akkor lehet, hogy falom a könyvet. Ja. Így meg nem. Mondjuk én próbálok úgy hozzáállni, hogy ez a könyv, ez nem nekem íródott, tudod? Igen, egyébként. Hogy ez nem nekem íródott, nem én vagyok az olvasók köre, és most itt elmondok róla minden rosszat, de amúgy meg tényleg valakinek ez zsánere, igen. ezt szereti. Persze, van egyébként olvastam róla olyan értékelést, 5 csillagosat, hogy valaki teljesen ráfüggött, és végigolvasta az egészet egy hétvége alatt, mármint hogy a sorozatot kb. És hogy nagyon sok olyat olvastam, hogy aki mood reader, az megérti majd, hogy amikor ez a könyv jó helyen, jókor talál meg, akkor viszont az isteni. Lehet, hogy engem, mondjuk én nem tartom magam mood readernek, de lehet, hogy engem nagyon rosszkor talált meg. De mondjuk nem feltétlen gondolom, mert nem, tehát hogy az a baj, hogy ha nem is éppen alkalmas, akkor is azt gondolnám, hogy egy olyan könyv, ami alapvetően az én érdeklődési körömnek megfelelő, meg nekem szól, én vagyok a célközönsége, abban azért tudok találni valamit, ami tetszik. Ebben nem igazán. A karakter, a főszereplő karakter, a Persefone olyan szinten ostoba szegény. Ahhoz képest, hogy egy ilyen oknyomozó, ilyen oknyomozó újságíró-szerűségnek készül, vagy szeretne lenni, ahhoz képest a szájába rágtak mindent. Minden dolog meg volt neki mondva. Egy önálló gondolata nem volt annak a lánynak. Mondjuk ez lehet, hogy az anyja miatt volt. Mert azért ugye elhangzik, tudod, hogy az anyja védte, pont azért, mert ő már tudta, hogy ugye Hádésszal össze fog jönni, mert nem is tudom, ez minek van fordítva, hogy a végzett hölgyek, tudod, azok nem is tudom, párkák egyébként. Szerintem igen, legalábbis a Herkulesben párkák. A párkák, igen. A Herkulesben. De maradjunk annyiba, hogy párkáknak van fordítva, mert hogy még ugye arra se volt ide, hogy megnézzem ezt magyarul, mint a magyar-angol összehasonlítás, mindegy. Szóval igen, elhangzik, hogy ugye az anyja megpróbálta védeni mindentől, és így tényleg egy ilyen aranykalitkába volt zárva az egész élete, úgymond, és hogy lehet, hogy ezért nincs semmilyen önálló gondolat a szegény lánynak. Nem tudom. De az is talán nagy probléma volt az egész könyvben, hogyha belegondolsz, egyik szereplőnek sem volt igazán személyisége. Nem volt senkinek. Mindenki olyan lapos volt. És igen, tehát hogy még Hádész sem volt érdekes, pedig ő aztán, aki élt az idő kezdete óta, jó, nem, de nagyjából, érted? Tehát, hogy, és ez is egyébként olyan dolog, amit nem értek, hogy milyen öreg, és még az alvilágnak még nem volt úrnője, királynője, most lesz szerelmes egy 20-valahány éves egyértelműs gondolatot összerakni nem képes lányba. Ja, hát... Adonisnak meg ez a fenyegetése, ez... Hát ez olyan nevetséges volt, ez a... Meg a végén az egész egy fogadás tróp. Ja, igen, hallod? Igen, ugye Afrodité is fogadott Hádésszal, hogy... Hát... Vannak érdekes részek. A Minté. Én mindig úgy mondtam, hogy Minté.
Nem tudom. Mindegy, maradjunk minté. És a Persefóné közt ez a konkrétan ez a cica harc, az Hádészért, ez igen, is szörnyű volt. Tényleg ez Igen, de tényleg olyan volt, hogy szinte láttam, hogy a kis körmeikkel így... Menj innen! Én voltam itt előbb, itt támogatom ezt a Hádészt már évezredek óta, vagy nem tudom, tényleg évszázadok, évezredek óta, és akkor jössz te, egy kis 20 éves senki, és... Amúgy én esküszöm meg tudom érteni a nőt, tehát, hogy annyira ostoba Persefóné, hogy ő is azt fogta fejt, hogy ebbe? Hogy én nem kellek, ez kell! Igen, de hogy miért kell ennyire úgymond lealacsonyodni szegény mint én volt a szegény, akinek le kellett alacsonyodni Persefóné szintjére, és akkor tényleg ez a cica harc. Hát na, ez nem nekem íródott. Nem, Persefóné a legeslegelső gondolatától már kb. Vonzódik Hádészhoz, már mint hogy így tudja, hogy kerülnie kell, meg tudja, meg hogy nem érdekli egyébként, de hogy azért oda akar menni, és azért ő látni akarja, de azt se tudja, hogy néz ki, meg ki az. És akkor meglát egy férfit, a kvázi VIP szekcióba, aki úgy néz ki, hogy és akkor nem gondolja azt, hogy hát az Hádész? Nem gondolja azt, hogy ő az tényleg? Tehát, hogy nem jut az eszedbe? Nem jutott eszébe, hát nem. Amúgy nekem a kedvenc karakter, volt egy kedvenc karakterem, Hermész. Ő vicces volt. Igen. Ő vicces volt, ő is egyébként lapos. Mert tehát, hogy semmi, nulla, nem tudunk róla semmit, de legalább vicces volt. Igen, ő jó helyen volt, jókor. Feldobta néha a hangulatot egy kicsit. Meg azért Hekate sem volt egy túl rossz karakter, szerintem. Nem, igen. De ő is túl keveset szerepelt. Keveset, meg olyan furcsa volt, hogy ők egyből ilyen öribarik lettek, egy pillanat, egymásra néztek, és akkor kedvesem, gyere aztán, mindent megmutatok, és mindent megtanítok, és te vagy itt az úrnő. És ez így el volt fogadva, az egész alvilág elfogadta az első megjelenésétől. Itt van ez a fiatal leányzó, és ott Hádész karján ott csüng, és... Igen. Volt az a rész, amikor ott abban a városkában, az alvilágban, amit nem tudom, milyen neve. Asfodél. Lehet, hogy magyarul Asfodél. Hallottam már így. Na mindegy, abban a kis városkában ott játszik a gyerekekkel, meg ott mindenkivel tök kedves. Tudod, mit ott az eszembe róla? Van az Aranyhajban az a rész, amikor ott vannak a városban, és a gyerekek befonják a haját, és virágokat tűznek bele. És így ezt láttam magam előtt, amikor ezt olvastam egy az egybe. És akkor persze az is, hogy Hádészban szerelmes, még azt is megmondták neki. Mert ő nem tudta eldönteni, igen. Még ott a végén, amikor mondja neki, hogy döntsél már saját magad, mondjad már, hogy mit szeretnél, és akkor fuck you. És akkor utána dugnak egyet, mert miért is ne, aztán ott hagyja. I'm sorry. Na egyébként tényleg, ha már szexjelenetek, hát... nem magával a jelenetekkel, mert esküszöm egyébként, itt kevésbé cringe-eltem magán azt Matt jeleneten, mint a Force Wingben. Viszont az odavezető út, na az volt cringe. Tehát, hogy tudom, beszélgetnek valami tök komoly témáról, és akkor a következő bekezdés, és akkor Hádész így nézett rá, hogy igen. Igen, tehát, hogy ez a his eyes darkened, ez elhangzott minden egyes alkalommal, amikor, tehát, hogy nem áll. De nem, tehát tényleg minden egyes szexjelenet előtt valamiről, nem tudom, ha beszélgettek, de totál nem odaillő, és akkor tényleg annyira hirtelen váltás. Hirtelen. Igen. És így. És már de mondom, jó pont, hogy egyébként szerintem maga a jelenet jól volt megírva. De mondom, ami oda vezet... Az nem. Igen. Érdekes volt, hogy nem tudom, hogy ez hanyadik fejezettől kezdődött, de a végére az összes fejezetnek a címe úgy kezdett, hogy a touch off. A touch off valami. Lexa, a legjobb barátnő. Annak mi szerepe volt ebben a könyvben amúgy? Lexának hívták. Na nálam már ezért volt így nagyon durva, mert ugye nekem van egy olyan barátnőm, akit Alexának hívnak, és mi baráti körben mi Lexinek hívjuk, és mondom, majdnem ugyanaz, és akkor így tudod még, amikor ilyen valami jobb elvárásaim ezzel a könyvben, tényleg úgy indultam neki, hogy ez még talán jó is lehet, és akkor jaj, de jó, még Lexi is benne van ebben a könyvben, milyen izé. És akkor úgy mondtam, hát ez nem Lexi. Oké, nem? Visszatérve magára Lexára, a Bechdel-teszt, kedvencem. Igen? Ugye, hogy két nő beszélget, és másról, mint a férfiak. Hát nem. Nem sikerült. Mert ezek másról sem beszéltek, csak a férfiakról. Csak Hádészról, meg a csak bulizásról. A bulizásról, az Adonisról,
Utána meg akivel volt egy másik Jamie? vagy valami J betűs. Jason? Nem tudom. Jay-Z. Azt nem tudom, hogy hoztam össze. De... Igen, megbukott a teszten. Nagyon csúnyán megbukott a teszten. Hogy nem hiszem el, hogy miért kell mindig nőket úgy leírni, hogy nincsen gondolatuk a férfiakon kívül. Nálam ez amúgy is nagyon, nekem ez egy kiakasztó dolog. Igen. Könyörgöm, beszélünk másról is, mint a férfiakról. Ahhoz képest, hogy elméletileg ő a legeslegjobb barátnője, ugye eleve az, hogy nem tudja, hogy ő egy istennő, az mondjuk szerintem egy tök rossz kezdés egy barátságnál, ami már egy ekkora nagy barátság, de persze ő mindent megért, és ő mindenben támogató, de amúgy alig, tehát hogy nincsen egy mély beszélgetésük sem, mondjuk Hades és Persephone között sem hangzik el egy mély beszélgetés sem. Igen, mert miután megbeszéltek bizonyos dolgokat, utána elmentek az ágyig. De... Igen, tehát hogy így nem semmi. És akkor, amikor volt az a jelenet, hogy Hades és Persephone szakítottak kvázi, és akkor, hogy valamikor az éjszaka folyamán, hogy Lexa bebújt mellém az ágyba, és hogy átölelte, és úgy nyugtatt meg. Mi a Na mindegy. Ez lehet, hogy megyünk akkor a Megyünk a nótjaink. Oké. Az első, amit én leírtam, amikor az van, hogy Persephone nem tudta tagadni, hogy ugye kíváncsi volt, és hogy ez volt az, amit ő keresett, ez az kaland, amire vágyott, és akkor így, amit oda hozzáírtam, gyakorlatilag minden arra játszik, hogy itt hamar beüthessen a smát. Én tudom, hogy itt van, amikor feltűnik Adonis legelőször, én csak odaírtam ennyit, hogy cringe factor level 100. Ja, meg igen, ugye Demetrinek az volt a vezeték neve, hogy Ethos. Mondom, nem igaz, hogy a Force Wing után itt van még egy Ethos. Azt én is néztem, hogy mondom, már találtunk egy ilyen kapcsolatot. Amúgy ezt is imádtam, hogy ugye Déméter megmondta a lányának, hogy ugye hogy maradjon távol ugye az istenektől, és akkor kifejezetten Hades-tól, tehát hogy ez Istenem, ez ugyanaz, mint a Force Wingben is volt, hogy tarts magad távol Zayden Ryerson-től, és akkor ki az első, akibe beleszaladt? Zayden. Itt most ugyanez megtörtént Hades-szal. Persephone mondja, hogy vajon, hogy mit akarhat tőle Hades, és akkor odaírtam erre, hogy a testedet, de... Egyébként nagyjából annyi volt a kémia közöttük, hogy így állandóan dugni akartak. Tehát, hogy hogy ez igazából... Én végig nem is azt éreztem, hogy ez szerelem, hanem ez egyszerűen csak testi vágyódás, semmi más. Tehát én nem tudtam volna azt mondani, hogy igen, ők milyen mélyen egymásba szerettek, és hogy ez milyen romantikus. Semmi romantikus nem volt benne. Egyébként Hades tök agresszív, tök birtokló, gyakorlatilag az első alkalmuk, ami Persephone legeslegelső alkalma volt, ugye elvileg. Meg is lepődtem, mondom, eddig szó nem volt róla, hogy ő nem volt másokkal együtt. És nem is tűnik fel, mert hogy a viselkedés alapján azt gondolnád, hogy minden héten mást visz haza, kb. És akkor mi van? Én is néztem. És az első alkalmuk az meg olyan volt, hogy így mondom, baszki, tehát hogy tudván, és úgy, hogy Hades is tudja, hogy ő még szűz, ez kvázi egy nemi erőszak, ami itt megesik gyerekek. Tehát, hogy... Na várjál az erőszakra még. Amikor emlékszel arra a jelenetre, hogy valami buliba vannak, Adonis is ott van, és a Persephone-t meg a barátnőjét is valami csapos leányzó leítatja valamivel, és ugye beszívnak szegények. Igen. És ugye Adonis lényegében erőszakot alatt, tehát hogy ott megcsokolja, meg minden, stb., és utána jön Hades, úgymond megmenti, és akkor ezek utána, érted, ott a limuzinban még nekiállott. Igen. És ez volt benne hogy Hades tudta, hogy Persephone be van állva, oké, hogy Persephone rámászott, de Hades, tehát, hogy jól van, gyere, drágám. Igen. Hogy így ültem, hogy és akkor ez Hadesunk, aki így a jó lelkű, igen, jó lelkű és szerelmes. Igen. És akkor így, gyere, drágám, akkor most megmutatom. Igen, ezek ilyen voltak ilyen nagyon... Tehát, hogy fogtam a fejem nagyon néha egyébként, és mindezek mellett ráadásul nem csak az, hogy be volt állva Persephone, de hogy maga az, hogy néhány perccel egy kvázi másik férfi által elkövetett erőszak után van, de azért gyere. Mondjuk Persephone is hiába van beállva, akkor sem értettem, hogy miért akar már rámászni egy akárhíret. Tök hogy Hades volt az akkor éppen főleg, ott. Hogy miután, ezek után? Szerintem egy normális nőnek nem jut az eszébe akkor egy férfi karjaiba rohanni.
Még nem egy HD-sz után sem. Nem értettem. Kicsit voltak ilyen ellentmondások a könyvben. Nem tudom, hogy attól a gyönyörű szép kis részletből a könyv legvégén hogy jutottunk ide. Nem tudom, de nagyon sajnálom. Egyébként a nyelvezete is nagyon... A Fanny lehet úgy fogalmazna, hogy gyerekes volt, nem? Uh-huh. Mondjuk gyenge volt. Itt talán annyi pozitívum volt az olvasáshoz, hogy gyorsan át tudtam futni rajta. Tehát, hogy a szemem így csak átsuhant rajta, hogy nem kellett minden betűt elolvasnom, igen, hogy megértsem, hogy mi történik, de... Annyira sajnálom egyébként, tényleg. Én is. De sokkal jobb is lehetett volna. Viszont azt olvastam valahol, hogy elméletileg Hades is Persephone retelling a Neon Gods is. Uh-huh. És lehet, hogy én ezzel kevertem be ezt a Touch of Darkness-t. Mert van egy olyan Hades Persephone sztori, amiről tényleg nagyon-nagyon-nagyon jókat hallottam. És erről is hallottam jókat, de lehet, hogy ez nem az. Uh-huh. Nem az. Egy csomószor volt olyan, hogy Persephone így kiállt önmagáért, és úgy odalépett, és megmondta a véleményét, ami minden alkalommal tudom, hogy ilyen vagánynak, meg erős nő képet kellett volna mutatni, de én soha nem éreztem ezt, mert annyira gáz visszaszólásai voltak. Az egyetlen egy jó dolog, vagy hát olyan dolog, amit igazán tetszett a könyvben, az volt, hogy Minset egy mentává változtatta a könyv végén. Mondom, jó, ezt most már megérdemelted, de azért remélem, hogy a későbbiekben visszaváltoztatja, mert azért az elég kegyetlen. És igazán nem Persephone-re van, de nyilván ez is vagy hát ez gondolom a karakter fejlődésének a része, hogy ez a Touch of Darkness, hogy azért van benne sötétség is képes arra, hogy valakit egy növényé változtassa. Volt ez a jelenet, amikor így előkerült Orpheus. Igen, én vártam Eurydice-t, és nem jött. Ugye? Hogy valami sztori itten végre fejlődik valami sztori. Igen. És aztán így eltűntek. És nem jött. A sötétbe. És nem jött. Ennyi. Hogy így, és ide föl is jegyeztem magamnak, hogy csekkoljam meg az Orpheus és Euridike sztorit, hogy mi volt, mert totál nem emlékszem rá. Mondom, én csak azt tudom, a TikTokon nagyon fel volt kapva egy időben, meg van belőle egy musical, és akkor ugye annyi, hogy arról szól, vagy megnézted aztán? Nem. Hogy arról szól, hogy Orpheusnak a felesége, akkor Euridike magyarul, ezek szerint, angol ugye Eurydice, úgy mondják. Oh. Dice. Eurydice. Dice a vége, mindig úgy mondják. Szóval Euridike. Tehát, hogy Orpheus lemegy az alvilágba, miután meghal a felesége, egy nap házasság után, vagy valami ilyesmi. Igen. És akkor lemegy érte az alvilágba, és megengedi neki Hades, hogy felhozza, viszont az a követelmény úgymond, hogy nem nézhet rá a visszaúton. Tehát egyszer sem pillanthatja meg az arcát, de azt hiszem, hogy nem bír, és visszanéz, igen. És aztán ketten lesznek együtt holtan? Nem emlékszem. Nem emlékszem, nézni. Majd nézd meg, de én ennyit tudok róla. Hogy volt egy dal, amit felkapott a TikTok, és mindenki arra actingelt a musicalből. Na, úgyhogy ezt meg akarom még nézni, mert ezt itt följegyeztem, hogy mondom. Nem hiszem el, hogy bedobnak egy ilyen sztorit, és aztán így nem történik vele semmi. De az például, hogyha azt valaki megírta rendes könyvbe, vagy hát egy ilyen retellingben, az is egy érdekes dolog lehet. Volt egy ilyenem, hogy the full book is just a fucking thirst bait. Ja, tudod? Igen. Komolyan mondom, a plot, ami kvázi unexistent, tehát hogy egy plot az nem nagyon van, az annyi, hogy minden a szexhez vezessen ki. Minden. Igen, és hogyha nem sikerül, akkor meg random egy fuck you, és akkor utána is lehet. Nagyon jó. Jó, hát ez egy ilyen könyv, ez egy ilyen felnőtt smut könyv. Csak én nem ezt vártam. Igen. Az a baj, amikor elolvastam a hátulját a könyvnek, én nem ezt vártam. Nem. És akkor ezt kaptam, és ez akkora egy törés bennem. Itt van az Orpheus, és akkor is jöttél Euridikért. Ami tetszett, nem tudom, hogy ez miért, de ezen mosolyogtam, amikor a sok ilyen kártya, meg póker, meg után nyomtak egy kőpapírollót, tehát hogy azért ez mekkora volt már. Abban legalább nekem is lenne esélyem. Amikor Adonis állandóan pushingolja hogy hívják? Persephone-t, hogy küldje majd el neki a cikket, amikor készen van, akkor az ott ez a csáv ezzel akarja lopni a cikket. Tehát, hogy miért küldeném én el a cikkemet? Bárkinek. Nem. Gyere ide, olvasd el a gépemen, aztán, ha nagyon akarod, hogyha akarom a segítségedet, de nem már. Biztos nem küldeném át. Hát mindegy, megszerezték. Főleg, hogy ennyire nagyon gáz.
Mondjuk azt se értettem egyébként, tehát ez a cikkírás, mármint értem azt, hogy ugye Persephone újságírónak tanul, meg szeretne az lenni majd, de szerintem ez olyan fölösleges téma, mármint hogy maga az, hogy cikket akart írni Hádészről neked, ezzel sem haladtunk sehova igazából. Igen, mert ugye elméletileg arról volt szó, hogy az istenek, hogy közöttük élnek, és hogy mindenki kíváncsi mindenkire, és hogy azért nagyjából a többi isten az úgy jobban így socialize az emberekkel. De Hádészről ugye nem nem, és akkor ezért. Okay. És akkor elkezdte írni, és aztán még a saját főnök is azt mondta, hogy jaj, hát ha nem akarod, akkor nem muszáj tovább írni. Neked egy újságíró vagy nem? Mi az, hogy nem akarod tovább írni? És így... Nagyon vicces. De az is furcsa, hogy minden, ami Persephone életében elméletileg halálfontos, az egyetem, meg ez a gyakornoki munkája, ezek nincsenek kibontva. Nincs, mert egyetem volt szex. Az, hogy egyetemre jár, az csak így ennyi volt, hogy megvoltak ma az órái, és most már megy az alvilágba. Meg megy most már a irodába. És akkor a végén, és akkor már túl voltunk a vizsgákon. Vagy mi az, igen, lediplomáztam, és most már kész. És ennyi volt. Csak bejelentette, hogy ő le van diplomázva, és kész, fogadd el. Olyan fontos volt neked, hogy ezért voltál fent itt ebben a világban, de nem tudunk róla semmit. Én viszont azt látom, hogy az 59. százaléknál álltam meg a nótjaimmal, tehát nálam valószínűleg ez a DNF. Aha, az utolsó. Igen. Úgyhogy innen tovább nincs semmi jegyzetem. Ezek amiknek ilyen teasing játéknak kellene kettejük között lenni, ez mind annyira cringe-re sikerült, hogy egyszerűen nem értem. Olyan jó potenciál lett volna. Nagyon. Annyira vártam, hogy valahol ez feljavul, és tök jó lesz, és majd elkap, és fú, és majd olyan jókat fogunk, most is jókat beszélünk róla, csak nem pozitívakat beszélünk róla. Mondani. De igen. Az olimpasziaknak szóló Met Gala. De várjál, mert ez az volt a gondolatom, hogy na, megint, amit Timi mondott, minden könyvbe kell egy bál. Kell egy bál. Volt. Meg is volt a bál. Volt egy Met. Isteni volt. Egyébként az is vicces, mert ugye ott Zeus is elvileg ugye vonult, aki ugye elméletileg Persephone apja, de ebben a könyvben ez így nincsen benne. Itt csak azt tudjuk, hogy Déméter az anyja, és ennyi. Meg hogy a ruháik, ahogy le voltak írva, hogy próbáltam elképzelni ezt, hogy kiszállnak a limóból egy férfiként egy ilyen, mint Zeus-t én úgy láttam, mint a Herkulesben. A kis izéjében. És akkor úgy kilibbel, itt a kis csattocska, meg minden. Az agancsos dolgok voltak érdekesek, hogy mindenkinek is szarva, meg agancsa volt, és így. És így ez a jele annak, hogy egy isten vagy, hogy van egy szarvad. Hát, ok. Volt egy Edward Cullen moment a könyvben, amikor Persephone maszturbál kvázi az ágyban, és akkor egyszer csak Hádész hangját hallja maga, és akkor oda, és ott áll. És akkor így gondolkodtam, hogy amúgy biztos, hogy ott volt, ez nem hiszem, hogy képzelte, de az nem derült ki, hogy valójában ott volt-e vagy sem, pedig kíváncsi lennék rá, hogy szerintem ott volt. Szerintem fullba ott volt. Vagy valahogy van valami connection, amiről még nem tudunk, mert majd csak a második könyvben derül ki, hogy tudnak így megjelenni egymás fejében, mert ugyebár megjósolt házaspár ők nyilván. Azaz mélytek. Inkább gondolnám, hogy ott volt, csak igen, az se volt lezárva, hogy most akkor tényleg ott volt, vagy nem volt. Csak annyi volt, hogy persze, hogy meggyőzte magát, hogy nem volt ott. Jó. Ennyi. De már egyébként maga is olyan random volt, hogy csak megjelenik, miközben ott van. Igen, és ugye a hangját, tehát hogy azt mondja neki, hogy mondd, hogy közben rám gondolsz, és így... Amúgy de ez még, hogyha Persephone képzeli oda, ez a mondat, még akkor is fura. Ott áll a férfi, és néz, és azt gondolod, hogy azt mondja, hogy mondd, hogy rám gondolsz. Na, Persephone-nek ilyen kinkjei vannak. Ennyi. Ezt is megtudtuk. Olyan ügyes vagy, hogy végignotáltad. Ugye? Érdekes, hogy nem tudom már, vagy 6-szor szexeltek, vagy nem tudom hányszor, és még mindig minden egyes alkalommal le kellett írni azt, hogy és nem tudott ellenállni, és hiába próbált, és tehát, hogy már nem tudom hányszor együtt voltatok itt ezen a ponton, már miért kell ellenállni akarni? Tehát, hogy miért akarta Persephone ennyire megtagadni ezt, ami kettejük között volt?
Ezt sem értettem. Ennyire meg akart felelni az anyjának, hogy azért ez még benne volt, hogy anya azt mondta, hogy nem lehet. És akkor így ezért nem csinálom. De azért megcsinálom, de a következő... De aztán utána nem lehet. Majd mekkora bűntudatom van, jaj. De aztán megint elmegyek vele szexelni. Igen. Meg felkeresi, meg tehát, Jaj. hogy azért ezek ilyen... Oké, mondok egy pozitívumot, mert most így beugrok, hogy amikor mondta Hádész, hogyha veszekednek, akkor ne sétáljon el, hanem oldják meg. Igen. Az mondjuk tetszett. Igen, ez pozitív. Ez tök jó. Ez Okay. jó volt. De aztán utána mégis így történt, tehát hogy tök mindegy, ez egy jó pont volt, de aztán ugyanígy aztán csináltak. Nem. Pedig, mondom, ez meg egy jó gondolat lett volna. Persephone-nak ahhoz, hogy az ereje felébredjen benne, ahhoz csupán az kellett, hogy önmagában higgyen. Ja. De, tehát, hogy még ez se sikerült, mert hogy ehhez is egy férfi kell. Meg gyakorlatilag aki a megmondja szex. neki, igen. Mert ugye a szex. És aztán ezt is megmondták neki, hogy de hát ez a kulcs, hogy higgyél magadban. És akkor utána véletlenül valahogy összejön. És aztán indázik itt a kis növényeivel. Igen, azokkal a halott növény. Ez is egy jó ötlet volt, meg ugye a kezdetben, hogy hiába ő a tavasz istennője elvileg, amit nem tudom, hogy kiaggatja rájuk ezt a nevet, tehát hogy mitől lett ő a tavasz istennője, hogyha bármit megfog, az meghal. Nem tudom, de ez se derül ki egyébként talán senkinél, nem? Hogy miért kapták ezeket a neveket az emberektől, akikkel úgymond együtt élnek. Nem, de ugye azt tudjuk, hogy ő Persephone, a tavasz istennője, aki bármi növényhez hozzáér, az a növény az elpusztul. De akkor hogy lettél te a tavasz istennője, hogyha alapvetően semmit nem tud, semmi közöd a tavaszhoz? Ezt vagy nem majd, értem. Nem tudom, de az se jó, ha később lesz valami ilyesmi, mert hát már most ez a neve. Igen, azért hát, nem értem, hogy ezek is hogy jönnek. Amikor Adoniszt elküldi a francba, mikor kirúgatja, kvázi. Ja. Amúgy nem rúgatja ki, mert végül is a főnöke rúgja ki, mert rájön, igen, hogy egy szemétláda, egy szaralak. És akkor így azt éreztem végig, hogy itt most azt kéne éreznem, hogy ez az. Ezt jó megmondtam neki. És nem. És utána még be is van szarva, amikor ugye Adonis elküldi neki a képeket, amiket ugye kiderül majd, hogy ugye Minté készítette a képeket Persephone-ról és Hádészről, és akkor elkezdi zsarolni vele, hogy hát akkor, ha nem adod vissza a munkámat, nem segítesz abba, hogy visszakapjam itt a munkámat, akkor ezeket a képeket majd így kiteszem mindenkinek, hogy lássa, és akkor így, jaj, egyébként nem értem, hogy mitől volt beszarva, amikor mindenki tudta. Tehát, hogy arról az olimposzi Met Gáláról kvázi... Mindenki tudta, hogy ők együtt vannak. Mindenki. Ezt már kimondták, hogy kvázi az egész világ tudja, csak te nem tudod még mindig, mert annyira sötét vagy. Ezeket a képeket meg fogom osztani. Ja. És akkor miért nem mondta ezt Hádésznek? Miért nem ment oda, hogy figyelj már, van egy olyan sejtésem, hogy itt valaki... Mert ugye a végén megmondja, hogy tudom, hogy te küldted a képeket, ugye azért hívta oda Mintét. Tehát, hogy végülis akkor tudta, bár felénk ez nem lett közölve, hogy ő rájött, hogy kikészítette a képeket, de hogy miért nem tudott oda menni Hádészhoz, hogy fogd vissza a kis cicádat, vagy kikaparom a számáit. Tehát, hogy... Várjál, mert akkor már nem beszéltek, nem? Azért nem ment hozzá. Hát amikor már megtudta, hogy Minté benne van, akkor ők aztán már nem beszéltek. De amikor Adonis megfenyegette... Simán mehetett volna, hogy figyelj már, itt van ez a srác, aki itt zsarol engem, csinálja már vele tudod, ő az, aki majdnem megerőszakolt a klubban. Ja, igen. Tudod, hogy Hádész úgy ugrott volna, hogy egyébként csodálkoztam, hogy azok után a csávó még él egyébként, hozzáteszem, de lehet, hogy csak azért, mert Afroditének a kis kedvence, nem? Aha, lehet. Aztán lehet, hogy ugye mivel Hádész és Afrodité között ugye van ez a fogadás, ezért mondjuk lehet, hogy Hádész sem tudott volna túl sokat segíteni. Tehát akkor is. Igen. Nem fogadom el, hogy én vagyok az alvilág királynője, istennője, úrnője. Ugyan már, amikor ezzel jönnek ott a lelkek, hogy miről beszéltek, de oda megyek, hát szeretnék tartani egy partit az alvilágban. Igen, az is érdekes, hogy mi van? Jó. Mert megláttam, hogy ez milyen jó buli kint itt be a városba, a faluba, nem tudom miben, amiben vannak, de olyan jó lenne, ha ezt behoznánk ide a palotába, nem? Igen. De nem vagyok én senki. Így van. Egyik pillanatban úgy viselkedik Hádésszel, mint egy ilyen friss szerelmes pár, akik így akinek a rózsaszín felhő, meg a rózsaszín köd még a szem előtt. A következő pillanatban meg minthogyha maga az ördög. Maga az ördög lenne. Tehát, hogy, de tényleg, egyszerűen nem értem. Logikátlan, tök logikátlan döntéseket hoz ez a lány, és nem értem, hogy miért.
megpróbálják egymást megismerni, és akkor Hádész megkérdezi, hogy mit szeret csinálni, így, mi a hobbija, és akkor mondja, hogy sütni. Az is így honnan jött, tehát hogy előtte nem hallottunk erről, és akkor elkezdenek együtt sütni, ami egyetlen pillanatig nem szól arról. És akkor ott meg azt éreztem, hogy jó, én értem, hogy itt most azt akarják átadni, hogy ez igazából nem a sütésről szól, de még azt sem éreztem, hogy ez arról szól, hogy ez egy előjáték lenne. És aztán hirtelen már fenn volt Persephone a pulton, aztán Lexa elsétált. Tehát, hogy így nem voltak valahogy jól átvezetve szerintem egyébként így a jeleneteken Igen, ezért volt olyan cringe. De vicces volt elképzelni Hádészt, ahogy a konyhában lisztet méreget, meg ilyesmi. Fordítva sokkal jobban hihető lett volna. Ha kezdjük ezekkel, elmegyünk sütni, elmegyünk vacsorázni, elmegyünk nem tudom, utána meg végig dugjuk a könyvet. Igen, amúgy tényleg, hogy nem jó a sorrend. Nem. De ők először ezen a testi vágyódáson akartak túljutni, és akkor utána jöttek rá, hogy várjál, mert amúgy nem tudok rólad semmit. Tehát, igen, hogy figyelj már, amúgy te ki vagy? Meg szeretsz valamit? Meg nem... Végül is, ha én leszek itt az alvilág úrnője, több évszázadon keresztül veled együtt fogok élni, ismerjük már meg egymást. Igen. Amikor megoldják ezt az egész Adonis problémát, és ebben a pillanatban az összes készüléketekről eltűntek a fotók. Tényleg, tehát valaki úgy ezt meg tudja csinálni. Kétlem, hogyha az nincsen számítógép, az a számítógép internethez kötve, akkor csákány. Hogyha ezek meg olyan hülyék, hogy nincs másolatuk, akkor meg gratulálok. Annyira gyenge volt. Vártam, hogy lesz benne valami gránátalma, de nem volt. De volt. Volt? Mikor? Volt. Igen, ez a Yuri nevezetű karakter, amikor az is valahol Asphodélban van, hogy kiveszi a kis kosárkájából a gránátalmát, és így odaadja neki, és akkor így mondtam, hogy végre van benne valami, ami hozzátartozik a mitoszához. Igen. De amikor ugye ott van Asphodélban, és akkor fűzik a kis virágkoszorút, meg ízét, meg nem tudom, az is végül is kapcsolódott hozzá. Mármint Persephonéhoz, mert Persephone úgy van ábrázolva, hogy ugye gránátalma, meg a virágkoszorúja. Ja. És akkor mondom, na itt valamit sikerült belecsempészni a mitológiából, ezt a keveset. Igen. De egyébként én valamiért arra számítottam, hogy Hádész azért egy kicsit gonoszabb lesz. Tehát, hogy nyilván, sokkal, hogy Morali Grey karakter lesz, mert hogy itt nem az volt, itt csak mindenki más gondolta róla. Alapvetően ez így szokott lenni a Morali Grey karaktereknél, oké. Így van, hogy mindenki azt gondolja, hogy ő mennyire rossz. De hogy alapvetően egy Morali Grey karakter, én szerintem azért képes nagyon rossz dolgokat is tenni. De ő itt most úgy volt feltüntetve, mint hogyha ő csak jó dolgokat tenne egyébként, csak mindenki azt gondolná, hogy ő rossz dolgokat tesz. De igazából azok a párkák nem én vagyok, nem én csinálom. Nem én itt próbálok segíteni, de ugye nem tudok mindenbe beleszólni, mert a párkák végül is ők döntenek. Igen, szóval, hogy ez de ilyen... De azért itt vagyok. Egy mélyebb karaktert vártam, de őt se sikerült nagyon elmélyíteni. Az a baj, hogy senkit, mert ugye ezt beszéltük, hogy mindenki annyira lapos volt, annyira nem tudtál senkiről semmit, hogy... Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogyha valaki olvasta, amikor meghirdettük, és olvasta ezt velünk, hogy ti mit gondoltak, igen. Mert én erre brutálisan kíváncsi vagyok, úgyhogy létszi, majd írjátok meg. Tényleg, írjatok. Mert... És én amúgy nagyon sajnálom, hogy ennyire nem tudok jót mondani, mert én akartam jót mondani, de egyszerűen ez tényleg, ahogy te mondtad, és ezt szerintem tök jól megfogalmaztad, ez egyszerűen nem nekünk íródott. Nem mi vagyunk ennek a könyvnek a célközönsége, és tök oké, hogyha ez nektek tetszett, ha valaki ezt a könyvet szereti, de nekem nagyon nem jött. Tehát nekem felszínes volt. Én felszínesnek éreztem, és kevésnek éreztem. És nem tudom, hogy mi legyen a következő olvasásunk, de valami mélyebbet kéne választani. Még el, úgyhogy ezt most nem fogjuk bejelenteni. Igen. Mert még nem szavaztuk meg. Annyit tudunk, igen, hogy miközben meg miután ezt elolvastuk, már gondoltunk arra, hogy tényleg valami mélyebb kell. Ennél sokkal bonyolultabb sztori, ennél sokkal mélyebb. Pedig én tényleg nagyon ritkán szoktam rosszat adni. Meg az a baj, hogy főleg ahogy most állnak hozzá olvasó is, meg író is, azt lehet, hogy beszéltük is talán a Force Wing alatt, hogy ugye már a 3 csillagra is ugranak az írók. Pedig amúgy nem kellene, mert szerintem a 3 csillag az egy 100%. Nálam. Tehát, hogy az egy olyan könyv, hogy megvettem,
elolvastam A-tól Z-ig, és mondtam rá egy véleményt. Tehát, hogy az olyan, mintha hogy igen, az egy könyv, elolvastam, jó volt. De rendben volt. Van, Nincsenek az a könyv. Igen. erős érzéseim, de rendben volt. Egy kellemes olvasás igen. volt. És nem érzem azt az elolvasása után, hogy ez a fölösleges pénzkidobás volt, vagy az időm volt erre fölöslegesen elhasználva, és mégis ugranak az emberek egy 3 csillagra. Igen. Nem jól van értelmezve. Mondjuk tényleg ez az, hogy ki minek értelmezi a csillagozást, ezért sem szeretem igazából a csillagozós értékelést. Tehát a Copile ennyiben tetszik, mert hogy ugye a számokhoz hozzá vannak adva, úgymond jelentések, igen, hogy az milyen szintet ért el nálad az olvasásban, az a szám, és úgy jön ki valami. Félek egyébként, hogy néha én túl kritikus vagyok a könyvekkel, mert nem tudom megmondani, hogy miért állok így hozzájuk minden egyes könyvhöz, de annyira túl akarom bonyolítani egy könyv értékelését, hogy emiatt van az néha, hogy lehet, hogy egyébként alul értékelem azt, amit nem kéne, de tényleg annyi pici részletébe bele tudok így. Meg, hogy nagyon meg akarod, ez ilyen a KK-n is csomót keres kategória. Nem, inkább azt mondanám, hogy lehet, hogy az előző életemben editor voltam, de... Mert tényleg úgy érzem, hogy én úgy szoktam átfutni a könyveken, hogy editálom, meg proofreadingelem egyébként a könyvet, és ja. Egyébként szívesen csinálnám, valaki nem akar fölvenni. Nekem meg mindig az érzésem egyébként ilyenkor, hogy okoskodok én itt, de közben amúgy nem tudnék jobbat írni valószínűleg, de nem tudom, de mint olvasó, úgy, hogy vannak azért támasztott igényeim egy könyvvel szemben, hogyha az nagyon nem találkozik vele, vagy tényleg kevés nekem, akkor mint ezt is azért én is nagyon le tudom húzni, és ez mondjuk szerintem ez egy rossz dolog, de közben meg hát ez a véleményem. Igen, most miért mondjak mást? Igen, nem nekem való ez a könyv, úgyhogy biztos, hogy nem fogom tovább olvasni. Egy kicsit bánom, hogy elment rá ennyi idő, ha nem lett volna úgymond kötelező elolvasni, mert hogy nem csinálnánk belőle epizódot, akkor valószínűleg hamar ott hagytam volna. Pedig én egyébként mindig átszenvedem magam a könyveken. De ahogy egyre idősebb vagyok, rájövök ilyenekre, hogy nem szabad az időnket ilyenekkel vesztegetni. Ha nem tetszik, akkor hagyd félre, olvasd egy másikat, és akkor az úgy jó lesz. Ilyenkor nálam mondjuk elő szokott jönni az, hogy de hát, ha tudod, hogy pont ott hagyom abba, amikor utána történik valami jó. Ez volt ugye az Akotárral is, hogy az első rész, ja Istenem, ezt a könyvet ne, és ugye mondtátok, hogy de olvasd el a második részt, mert az sokkal jobb, és igen, elolvastam a második részt, de úgy nem tudom, 5 évvel később, vagy még többel később egyébként, és ja, amúgy tényleg nem olyan rossz ez. Igen, de ugye ehhez meg az kell, hogy olyas valaki ajánlja, vagy mondja azt neked, hogy jó, akiről tudod, hogy tudja, hogy te mit szeretsz, és ahhoz képest mondja azt neked, hogy milyen, hogy valószínűleg te szeretnéd, mert ismerlek. Igen. Tehát, hogy amit te is ajánlottál, amivel nem tudtam azóta se tovább menni, de ez egy brutálisan hosszú könyvsorozat, kegyetlen, az tényleg tetszik, és ugye te azt azért úgy javasoltad, hogy feltételezted, hogy az alapján, ahogy engem ismersz, valószínűleg én befogadó leszek erre. És tényleg jó. Ugyanígy az Akotárral is gondoltam, hogy azért, ha nem is azt mondod, hogy gyerekek, ez király, de azért azt fogod mondani, hogy igen, megérte elolvasni a második könyvet, mert azért tényleg hozzáadott, meg tök más. Kíváncsiságból megcsinálom a Copilot. 2,7. Kicsit több. Úgyhogy ez akkor egy 2 csillagos olvasás. Akkor 2. Csak így mellékesen említsük meg, hogy azt nem is mondtuk el, hogy nem azért nézzünk így ki, mert itt szoktunk költözni a mindennapokban, nem szokás szerint az eventhez öltöztünk. Igyekeztünk azért Persefónéba vágni magunkat. De nagyjából legyen valami közünk a könyvhöz. Igen. Szerintem köszönjünk el. Jó. Mert nem tudok többet mondani, és igazából nem is szeretnék, mert annyira nem győzött meg. Nekem sincs már több így is gondolatom. Nagyon lehúztuk, pedig nem akartam gonosz lenni. De hogyha meghallgattad ezt az epizódot, akkor király vagy, és köszi. Köszi, hogy végighallgattad az elejétől a végéig. Igen. Hálásak vagyunk. Igen.
Esküszöm, hogy jobb könyveket is fogunk választani. Igyekszünk majd tervezünk megszavaztatni veletek is. Mert jöhet, ajánljatok. Bár vannak saját ötleteink, de már nem bízom a saját ötleteinkben. Bettika, köszönöm szépen, hogy végig nyomtad ezt a könyvet velem, és hogy ezt a beszélgetést megejtettük. Köszönjük szépen, hogy meghallgattatok. hogy megcsináljuk. Úgyhogy... Igen. 2 hét múlva On Air epizód, Bridgerton S3 part 2 kibeszélő. Hát közben majd nyomjuk az infót, hogy mi a következő választott könyvünk, de még nem tudjuk. Úgyhogy akkor 2 hét múlva szombaton találkozunk. Puszi! Puszi! Sziasztok! Sziasztok!